Sziasztok, most a Tornádónál vagyok, egy lila zebrával és egy kék gyémánt. Az első trükköm, a zebrával fogok végrehajtani, kaszás. Második trükköm a világ körül. Kaszás módszert elkapjátok. Következő komikban. Következő trükköm a magas szigula. Csináljuk a bumerángot, aztán a diaboló, majd feldobjuk, és kötélel elkapjuk. Ez a zászló. Sziasztok, a kaszásról egy zöld zebrámmal, és az első trükk a bumeráng. A második trükköm a diabló. Következő trükköm a lift. A körben pörgő. Mutatom még egyszer. Sziasztok, Mikár Taunza vagyok. Ez a Taunzám, egy zebra tetői gyémántaj, és az első trükköm körben pörgő. A következő trükköm az óriás híd. A következő trükköm a nyakláncász. A következő trükköm a dupla kobra. Mutatom még egyszer. Hát igen, megint bezupadt. A következő trükköm a király kobra. Ez volt a király kobra. A következő trükköm a formány. Nem mindig sikerül. Na, most sikerült. Amit láttátok, elég rendesen végigment a pályán, és pont jó volt. A következő trükköm egy gyorsító lesz. Lecsúszott a kötél. Csinálom már is. Bumeránggal indul. Aztán egy diabolóval. Majd felrántjuk és elkapjuk. Felrántjuk, elkapjuk, felrántjuk. És ahogyan így hajtjuk rá a kötelet, és csináljuk a diabolót, egyre gyorsabban forog. Na, megállítottam már. Csak annyira ott tartom, mintha még mindig venné, bazd meg. És itt akartam csinálni. Nem veszed, ugye? Most egy elég nehéz trükköt fogok bemutatni. Úgy nevezem, hogy fuck you. Csinálunk egy erős bumerángot. Aztán a körmön pörgőt. Majd odahúzzuk a középső ujjunkat. És egy egyszerű finom mozdulattal átrakjuk, és így beintünk a világnak. Ez a fuck you. Következő trükköm, egy elég nehéz trükk, az egykezes nyaklánc. Ez sem mindig sikerül, de megpróbáljuk. Amit láttátok, a nyakamnál kicsúszott, de most megpróbálom még egyszer, és remélhetőleg sikerülni fog. Elég nehéz egy trükk. Na, remélem láttátok. Utolsó trükköm az zuhanó kutya. Csináljuk a bumerángot. Aztán pedig a diabolót. Majd felrántjuk és a karikával elkapjuk és leengedjük.
Köszönjük, hogy a videónkat néztétek. Ha tetszett, lájkoljatok. Lesz még videó. Picsába. Ez is lesz. Iratkozzatok fel, lájkoljatok minket, és nézzétek a többi videónkat is. Sziasztok!